Csodálatos időszak. Vagy megszépítve, úristen, ki voltam este 6-nál, 10 órakor. Hát nem vettem főleg a telefon, mikor hívtalak. Nekem nem egyet csölgött rá, vagy rengeteget csölgött, nekem mondjuk rengeteg más. Hangját, azt akarom a hangját. Hatalmas. Hát itt több ez nem van. Lelökik egymást az emberek, én látom. Mentő már nagyon sok embert többször fordul. Az a baj, hogy nem lehet látni, hogy kipröklemesebb van, tudom? Ne rakja a telefont, csak muszáj, és a hangját hallani. Jó? Nem vagy az itt miért felépülésem? Szia! De hogy itt most először már itt van. Átrepül, és fölszáll, és utána még egyszer átrepül, és persze, 6. Nem szívott a két reklamodban a marizgépeket, aminek 13. 4 motorja van, 4 darab, 4. Nem, ez a A380-as legnagyobb vízű, a francia. A legnagyobb utaszállító 1000-szer most felvik rá. Mi? És a középsőben. Mi vagy hangosítom most valaki ebből? Hallgassak. Mindjárt jön ki. Na nézd. Mindjárt jön ki. Nem a metróban vagy ki vagy hangosítva, azért jobban halljuk. De most ne beszélj, mert zavarjuk a többieket, és ne lőttek a dolgot. Mindjárt jön. Nem megy a Balaton. Figyelj, megrugaszkodik. Elindult a gép. Föl kell állni. Láss. Tekerd már le azt az ászlót, beleló. Itt vagy még? Ezt nézzük. Kattognak a fényképezőgépek, így fog belőle fogyni a film. Ilyen hamar kaptad már, de hát a Marcika ezt mondom. Tök üresen. Elefántszájban. Figyelj! Úristen! Megy egy kört, visszajön minden. Nem, jön vissza, látszál még a repülőben, mert a másik. Hello! Ki lesz egy? Na, inkább változza a szemeket. Majd a végén.
Nézd, billentetve a szállít. Milyen alapfőt kaptam? Ja, igaz. Kolbi, nem láttad, hogy billetett a szájt, elpufol. Elképesztően. Most aki elindult, nem tudja, hogy még egyszer visszajön. Na jó, baj. Szemetet a lábad alól. Vagy ez még nem költözünk, ha még egy 10 perc még megcsináljuk. Húzom már át. És fel tud menni hozzá. Megnyugodni az esélyben. És visszajön le? De nem vagyok benne. Adhatna már jó izét. Isten, hogy meddig tudnék ebből az üzemanyagból autózni ez egy kanyar alatt. Jó van, lejön ez alacsonyra. Kint. Kint. Lehet, hogy lesz. Mi van az, hogy ha véletlenül meg kell szakítani a lányt. Ó, süllyed rendesen. Szép lesz. Stoinak. És ha még meg is döntögetni a párját. No. De elrontottam, apa. Nem már! Miért kellett ilyen gyorsan felemelni? Örüljünk, hogy visszajött szerintem. Nem, egy picit így letette és jó, hát én nem láttam semmit, ezért nem tapsoltam. Kíváncsi lennék, hogy hova megy. Azért lehetett látni, hogy kézzel van. Kíváncsi lennék, hogy most hova megy. Szerintem ez kézzel van. A Bécsben mikor megy? Gyurod beletem, hogy meglehetünk, és Hát ezt hallani, hogy ezekkel is megfúrni.